Ezek a videóban fogunk csinálni, mint Still a Bear-tól fogunk, ha nem, mert nagyon sokszor próbáltam. Mert nem addig be, és amúgy nem addig be a videó felvetőt, és akkor nem indul el a videó, és nem tudom felrakni nektek. És nyerhetünk a videósok Still a Bear bázisába, de ez nem minden. Ajánlatot fogunk tenni a legféltettebb kincseinkre. Na, ott vannak meg. Fogunk szeretni a videó végére. Menj már. Zeus Magical, Jó. köszöntelek a bázisomnál. 28k modellbítettem, ilyen 3-an lebítettem. Most így jobban mondod, tényleg az a helyzet, hogy volt egy rom, ahol a nézőim kifosztottak teljes mértékben, de ezért gondoltam, hogy felveszem videósokkal a kapcsolatot. Azt szeretném, hogy valamit hagyvássál. Jézus már, nem tudjuk beadta ez a bugot? Letették ezt a bugot, hogy fal keresztül átom, és mi a karakteremet? És mi van, csak erre van pénzem? Hát mondjad, hogy a miért. Én hallgatom a ajánlatokat, aztán beszélünk. Jó, rendben, nem lesz, szétnézek. Azt mondom, hogy ilyet nem is láttam. Horegényi boom. Igen, ez ritkasztó, és az azt nem kapod meg olcsó. Oké, fölnézzek még a legkötéve. Hogy neked már, hogy ekkora bázisod, ez nem a max? Ez még nem a max. Bombomini Gosini. Hogy csináltad? 2-re vagyok a max-tal. Hát, Ez játszunk? Na, akkor... Egyik. Majd ide, na, össze. Ez a kommentot, mivel játszok, amúgy ma most, akkor nem kitétes, csak kitaláltam, hogy nem maxolni fogok Still a Bear-ozni. Ja, nem fogom befedni, nem. Na jó, van már Lena! Idegesítő, tudod, milyen idegesítő ez, amikor itt megvan mindenhol egy ilyen. Jó, én nem szólnám itt ebbe a csapába. Trippi, troppi, troppa, trippa. jó, a 5000 forintnál se van. De akkor nem iratkoznak fel. Dehogy nem. Jó, 3000 forint és felül. Jó, könnyű veled üzletelni. Wow, gyerekek, mi a fenét fogok? Ez nagyon-nagyon komoly, köszönöm szépen. Nem fogom befedni, meg már innen. Ahogy nézzétek, mit találni, bejétek-e? És itt is itt. Menj már innen! Olyan brérotod, amitől esetleg meg szeretnél szabadulni. Spagetti. Hallotni kéne valakitől, mert hát... Ez a... Visszaálltok, és most is nem voltam itt. Server. Jó, nekem amúgy és nem nagyon vágom, nem vagyok tisztában az árakkal, nem vágom. Aztán... Jó. Hát, ennyit most nem biztos, hogy kifizetek, de nem mondják. De akkor a végcél, én 8000-et adnék. Megbeszélhetjük? Jó, rendben. Akkor viszont. De egyébként természetesen szívesen a nézőket mondom, hogy ti így ne szabadszabályozott senkivel, mert egyébként senki is lehet megnézni konkrétan. Azért én ismerem a videósor, vagyis akikkel forgatok, a revizit is ismerem. Nyilván szkennelni be őket. Nekem az nem is érdekli meg, hogy egyébként egy ilyen szépen Kenzi, akkor 8000 forintért... Glorbo frutto drillo.
bahaj! Az a vége volt, na. Mindjárt lopok tőled. Most lopok azért is tőled. Leütött pontban. Srácok, ezek jók vagyok, hülye. Szóval nem is olyan jók vannak. Hogy videózok? Burr patapim. Minden szentőt szerintem eljött volna a videó. Ha valaki kérdezi, hogy valami el tudom csinálni, mondjuk egyből legyen egy letaláló, vagy egy csimpazini, vagy ezek, amik kellenek nekem a sépukat, és egy fokokododéló. Aki ezt el akar cserélni rá, az ilyen kommentben írja rá a nevét, befendelem, bejön van egy piva szerver, ha nincs, nem baj, bejön ide, bejönjük a Steelbeardba, és akkor elcseréljünk rá. A videó el lett volna, ha akarjátok a lájkot, ha nem, akkor az is jó, csak feliratkoztok. Na. Én király, a sónap, PGT voltam, na, császtok.